Tisztelettel köszöntöm a Frankó TV nézőt, hát a háttérben Slovan Duszlos Sala föliratot látunk, nem véletlenül itt készül az interjú, még mielőtt a mai meccsről beszélgetnünk, először is 1991-re térünk vissza, amikor is először találkoztunk Radványi Mikivel, és készítettem egy interjút, hát milyen érzés így most edzőként visszatérni, és mire emlékszel szívesen vissza, itt is lőtted a gólokat, ugye kölcsönjátékosként szerepeltél itt a Dac mezben, mikor hazajöttél katonaság után, tehát mire emlékszel legszívesebben? Egy fantasztikus időszak volt itt, amikor még játékosként szerepeltél itt. Ez így igaz, nagyon jól éreztem magam, volt egy nagyon jó csapatunk. Mikor idejöttem tavaszra, a Duszló utolsó helyen volt, azt hiszem 7 ponttal, végül a 5. helyen végeztünk, úgyhogy nem kaptunk ki tavasszal, úgyhogy mindenképpen egy nagyon szép időszak volt ez számomra. Nagyon jó csapatban játszottam, és nagyon jó emberek vettek körül itt, úgyhogy nagyon szívesen emlékszik erre az időszakra. Hát és úgy tűnik, hogy ez a Radványi és a Selye házassága, úgymond, ugye most fiók csapat is a Selye, nagyszerű sorozat, 8 mérkőzésből 8 győzelem, ugye történelmet írtatok, hát ehhez gratulálok, és hát tudom, ezt a mai meccset is meg lehetett volna nyerni, minden meccset nem lehet megnyerni, de ugye majd a Pastorek Józsitól meg kell kérdezni, hogy miért hagyott ki 2 zicsert, de úgy gondolom, hogy a Miava egy nagyon jó csapat, és a Hugyec egy nagyon jó edző, tehát nagyszerűen fölkészült belőletek, úgymond, főleg ő azt nyilatkozta az előbb, hogy a Bajemit sikerült úgymond semlegesíteniük, hogy láttad ezt valójában, megnyerhettétek volna ezt a mérkőzést, de nem érdemtelen a Miava pont rablása szerintem. Abszolút nem. Hát, elsősorban először oda kerültek a kapunk elé, rúgtak egy gólt mindjárt, ami megfogta a csapatot kicsit. Utána örülnek, hogy fél időig sikerült kiegyenlíteni. Én úgy gondolom, a másik fél idő, annak ellenére nekik is volt ott egy-két helyzetecskék, vagy olyan kapura lövésük a Artúrnak, amit a kapusom nagyszerűen megfogott. De ott nekünk másik félidőben volt 4 zicser, volt a Bajeminek 47. percben 1-1-re, Puskának volt egy 100%-os helyzete, és utána a Jóci Pastoroknak volt 2 olyan zicsere, főleg a másik, amikor fél méterről a kapufára pöckölt a labdát, úgyhogy ezek akkor helyzetek voltak, amiket be kellett volna rúgni. Sajnos nem rúgtuk be őket, azért végződött a mérkőzés 1-1-re. Ugye az első 25 percben talán kicsit úgy éreztem, hogy néhány játékos egy picit nagy mellénnyel játszik, lehet, hogy ezt te máshogy látod. Volt-e fejmosás a félidőben, mert valójában egy ajándékgólt adtatok az ellenfélnek, a saját magatokkal toltatok ki, úgymond, mert azt gyerekcsapat se kaphat olyan gólt, hogy az 5 és felesen ketten vannak üresen. Hát hogy láttad ezt az elejét, és volt-e fejmosás a félidőben? Igazad van, első 20-25 percen görcsösen játszottunk, nem voltunk a bőrünkben, főleg a középpályán mindenhonnan lekéstünk, mindenhol egy lépésre az ellenfél mögött voltunk, úgyhogy nagy fejmosás természetesen nem volt, mikor egy csapat 8 mérkőzésből 8-at behúz, és esetleg van neki egy gyöngébb 25 perce, az még nem a világ vége. Utána azt hiszem, hogy átvettük az irányítást, és teljesen megérdemelten egyenlítettünk ki. És ahogy mondtam, másik félidőben, ha belőjük a helyzeteinket, akkor ma is győztességen hattuk volna a pályát, de 9 mérkőzésen szereztünk 25 pontot, úgyhogy meg vagyunk elégedve ezzel. Természetesen tudom, hogy ezen a mai meccsen volt pár olyan játékosom, akik eddig a húzó emberek voltak, nem azt a optimális teljesítményt nyújtották, mint eddig nyújtották, és talán annak is tudható be, hogy ma nem sikerült nyernünk. Ugye most egy kicsit komplexen még a végére annyit hozzáteszek így, szemtől szemben nem szoktam dicsérni embereket, de téged megdicsérlek baráti alapon, mivel hogy ugye azért nem semmi játékosok, kulcsemberek mentek el, gondolok a Domonkos Kristófa, Varga Petire. Tehát azért mindig van 3-4 új ember, amikor és hogy kezded a szezont. Tehát ezek az új játékosok, ezek a komáromi stílushoz igazodnak, vagy azért mindig kicsit át kell alakítani, mert azért a Osvoldese, Domonkos, szóval hogy látod ezt? Mindig van 3-4 kulcsember, aki kezdőember, és mindig sikerül. Úgyhogy ehhez külön gratulálok. Úgy gondolom, hogy ezek a játékosok, akik hozzánk jönnek, úgy is tippelem, vagy tippeljük őket, hogy abban a játék stílusban, a játékrendszerben, amit én játszok, abba be tudjanak illeszkedni. Úgyhogy ezzel nagy gond eddig nem volt, aki tud fotbalozni, természetesen nagyon gyorsan felveszi a ritmust, és a csapat hasznára tud válni. Ez történt most is, úgyhogy ráadásul nyáron a csapat gerince azért megmaradt. Ma is a kezdőben tulajdonképpen
új volt a Boleszki, aki nyáron jött, és nem tudom, még volt-e valaki, aki még a kapus. Úgyhogy a csapat gerince ezt tavalytól megmaradt, és azért már több mint 2 év együtt dolgozunk. Ezek a játékosok tudják, hogy mit várhatnak el tőlem, és én, hogy mit várhatok el tőlük. Azért is volt számomra meglepetés az első 25 perc, mert tényleg abszolút úgy éreztem, hogy nem vagyunk ott, ahol fejbesen, görcsösen játszottunk, úgyhogy de örülök neki, utána átvettük irányítást, kiegyenlítettünk, és mondom, a másik félben nagyon benne volt az, hogy rúgunk egy gólt, sajnos most nem sikerült, ezért most csak egy pontot szereztünk. Ugye megkérdeztem a Hugyec edzőt is, tehát azért az is egy dicséret mind a két csapat részére, hogy valójában egy nemzetközi szintű bíró volt itt, mert lehet, hogyha egy úgymond hétköznapi második ligás bíró van, akkor az a 11-et be se fújja, mert nincs olyan közel hozzá, és ugyanaztán meg is kérdeztem a bírót is, tehát ezt csak ő látta, és jól látta, mert valójában ott ráléptek a Tobi lábára, egy rossz beadásból lett végül is egy 11-es. Tehát hogy értékeled azt, hogy egy Kruzsliak szintű bírót küld neked ide, ez mind a két csapat dicsérete valójában. Tehát örülök neki, hogy ilyen szintű bíró volt, mert a bajnokság elején fiatal másik ligás bírók fújták a mérkőzéseket, és akkor első 2 fordulóban össze is szedtem 2 sárgát, mert egyszerűen 21, 22, 23 éves srácok fújják a mérkőzéseket, akiknek még fotbalozni kellene, nincs érzékük, hogy mikor engedhetik a játékot, mikor nem szétsípolják, szétfütyülik a játékot. Úgyhogy külön örülök neki, hogy tulajdonképpen a Kruzsliak nekünk már másodszor fújt, Prešov ellen is ő fújt, és most is, úgyhogy ennek örülök. Örülök neki, hogy úgy levezényelte ezt a meccset, vagy levezényelte, úgyhogy úgy gondolom nagyobb hibát nem követett el. Talán voltak az első félidőben a szituációk, mikor én játékosomnak azonnal kiúzta a sárgát, másik félidőben ugyanazért esetére a ellenfélnek nem. Tehát ez benne van a pakliba, úgyhogy örülök neki, hogy ő fújt ezt a meccset. Ugye hát épül az új stadion, Igen. És jövőre 80 esztendős lesz a klubelnök. Innen is Gyuri bácsinak jobbulást, mert kihagyta a mérkőzést, de most nem sikerült győzelemmel előmozdítani a gyógyulását, de hogy látod, a csapat nem mondja ki azt nyíltan, hogy fel akar jutni, de hát egy ilyen kezdés után most már nem lehet álszerényen azt mondani, hogy nekünk elég az első 3-ba végezni. Hogy lehet így, hogy lehet ilyen, ez egy stressz faktor, vagy továbbra sincs a klubnál lesz, hogy hiába lesz új stadion, nem cél egyértelműen az, hogy följutni. Ha sikerül, ha nem, semmi gond. Hát nyilvánosan nem is beszélünk a följutásról, mindig a következő mérkőzést fókuszálunk. Ez most is így volt, úgyhogy természetesen aki ránéz a tabellára, és 9 forduló után van 25 pontot, hogy 8-at megnyerte, még van egy döntetlened, nem beszélhetünk mellé. Természetesen, hogyha majd továbbra is így fognak állni a dolgok, hogy most állnak, akkor természetesen főleg a őszi szezon után leülünk és megbeszéljük, hogyan tovább, és mik a célok, de a nyomás, aki nem tud nyomás alatt dolgozni vagy focizni, az ne akarjon profi fotballt játszani. Úgyhogy nyomás az mindig ott van, ha játszol a középmezőnben, ha a kiesés ellen játszol, vagy a bajnoki címért játszol, az a nyomás mindig ott van, és bízok benne, hogy a játékosaim vannak azon a szinten fejbe, mert itt főleg mentálisan dőlnek el a dolgok, hogy nyomás alatt is fognak tudni teljesíteni. Úgyhogy ma abszolút nem annak tudható be, hogy úgy játszottunk, hogy most nyomás alatt lennénk, mert miért lennénk nyomás alatt. Még egyszer mondom, 8 mérkőzést megnyertünk, új rekordot állítottunk fel a másik ligába, úgyhogy nyomásról nem beszélhetünk. Majd megkérdem hétfőn a játékosoktól, hogy ők hogy látták, mi volt a oka ennek, de még egyszer mondom, én ebből nagy dolgot nem csinálok, hogy ma ezt a mérkőzést nem sikerült megnyernünk. Én gratulálok az 1 ponthoz, mert az is beleszírva a táblázatba, úgyhogy a Radványi Mikinek csak így tovább. Nem a mai, hanem az első 8 meccs alapján mondom, hogy csak így tovább, de a mai mérkőzésre semmi gond szerintem egyszerűen nem sikerült a második gólt belőni, úgyhogy hajrá Komárom, és gratulálok Miki az eddigiekhez. Köszönöm szépen. Köszönöm.